Hello, hello, sziasztok! Nyakunkon a karácsony, december közepe van, itt az ideje a legújabb beigli recept elkészítésének. Én tavaly készítettem már egy nagyon jó sajtos alapú beiglit, ami nekem nagyon ízlett, azt hittem, hogy kipipálhattam azt az egészet, viszont idén bejött az életembe a bambuszros liszt, és ez megváltoztatott mindent. Tehát májusban készítettem egy élesztő spiccetekercset, ami bambuszros lisztből, útifűmakéből és még valamiből állt, és én már ott megjegyeztem, hogy ebből beigli lesz az idén, egy újfajta beigli, ami most el is jött az ideje, meg is csináltam. Természetesen a Magic Mix keveréknek a kísérleteiből is nagyon sokat tanultam, úgyhogy ezt egyértelmű. Viszont, amit én kikísérleteztem, ami nekem, az én számomra a legjobban hasonlít a beigli alaphoz, az a bambuszros liszt, az útifűmaké és a kókuszliszt keveréke. Tehát használhatsz bármit, nagyon sokat kísérleteztem, tele a mélyhűtőn beiglivel, jövő karácsonyig eláll, de mondom, nekem ez a három összetevő az, ami a legjobban hozza a beigli állagát. A töltelék az mindenkinek a sajátja, tehát nyilván nem raksz bele mézet, meg cukrot, meg sárga barackot, meg stb., de olyat csinálsz, ami a te ízlésednek megfelelő, és ennek függvényében vagy low carb a beigli, vagy ketogén a beigli, meg attól függ, hogy mennyit eszel. Én a magam részéről ezt low carbnak tartom a saját beiglimet, mert hát ha egy-két szeletet eszek, akkor ketogén, de biztos, hogy többet fogok enni, tehát ez inkább marad nekem low carb beigli, mindenki úgy csinálja, hogy ő szereti. Én szerintem jól sikerült, bár ezt én mindig ezt mondom, remélem nektek is sikerülni fog és tetszeni fog. Nem is szaporítom a szót tovább, úgyhogy nézzük, hogy miket ügyködtem. Rettentő sok munka végeredményen fogjátok látni. Jók legyetek, kellemes karácsony ünnepeket, és nem sokára találkozunk. Sziasztok! Első művelet a két rút beiglinkhez 20 g élesztőt felfuttatunk, mégpedig kókusz tejben. Mutatom milyen kókusztejben. Hát most az, hogy Tesco-s vagy nem Tesco-s, az mindegy. Tehát én ezt a konzerv kókusztejet veszem, ami abszolút nem a zsírtól lecsökkentett valami, és a zsírtartalma 15 g a 100-ba. Tehát ez egy jó kis zsíros kókusztej, sűrű is, én ezt használom a sütés-főzéshez. Szóval van 200 g kókusz tejem, és van ebben egy kis kanál méz, és annyit öntök csak hozzá, hogy úgy kellemesen ellepje, így. A maradék kell a tésztába. Kicsit meglögybölöm, és hagyjuk kelni. Élesztő. Felfutott. Na kezdjünk bele. 4 gyönyörű szép elles tojást, tehát nagy tojást használok, azt szépen összekeverjük. 2 csipet sóval, ne legyen sótlan az a tészta, és 4 evőkanál eritritollal. Jól elkeverjük. Jöhet bele a felfuttatott élesztő, és egyből utána a maradék kókusztejünk, és a 60 g olvasztott zsír. Elfelejtettem mondani, hogy a tojás is szobahőmérsékletű, a kókusztej is langyos, és a zsír is, hát langyos, igen, szóval olvasztott, az eleve meleg. Semmit sem készítünk hidegen. Ha a zsír mégis kicsapódna egy kicsikét, mert nem elég meleg mondjuk az összes többi massza, ne keseredjünk el, az égvilágon semmi baj nem lesz tőle. Na és ha ez megvan, utolsó műveletként van nekem 120 g kevert mixem, ebben van 40 g fék vanilliszt, amit kevertünk, és 20 g kókusz, tehát a pontos összetevők azok meg lesznek a leírásban adva. 120 g nem biztos, hogy mindegyiket hozzá fogom adni, 100-110 biztos. Kísérleteim alapján igazából fölveszi mind a 120-at, úgyhogy nem akkora nagy baj. Csak eddig nem használtam elles tojást, hanem átlagosat. Belezúgy az egész. Úgy érzem, kell. Igen. Kell a 120 és pont jó lesz, tökéletes. Próbálom közelebb hozni, mutatni, hogy akkor jó ez a tészta, egy kicsit ragacsos ugyan, de amikor ilyen szépen így szétfolyik sejmesen a kezeden. Nem túl kemény, nem túl híg. Fél óra állás után egy kicsit meg fog keményedni, tehát lehet ezt majd nyújtani, semmi pánik.
Amikor nagyjából összeállt, én megszoktam egy kicsikét így gyúrni, formázni, csak egy picit, hogy még jobban egybeálljon, mert én, amikor már fél óra pihentetés után vagyunk, én nem szoktam újra gyúrni ezeket a keltésztákat, tehát nekem az nem jön be. Én egyből nyújtani szoktam. Így. Nekem ez így tetszik. Vissza a helyedre, és egy szép konyharuhával lefedve 30 percig pihenő van. Na, pusszantás! Papám, és kész vagyunk. Fél óra eltelt, szépen kiszedjük a tésztánkat ebből a tálból. Félre veled. És most jön az, hogy el kéne találni a felét. Na nézzük! De szép lett belőle, oda nézzetek! Egy picikét csak próbálom kockára formázni, anélkül, hogy nagy kárt tennék a tésztában. Amúgy nem olyan fontos. És ahogy én mindig szoktam, én bele szoktam mártani ebbe a nagy bödönbe. És nyújtjuk középre. Na nézzük! Jaj, de szép! Jó, nagyon szépen följön még, jó? Én nem szoktam azzal foglalkozni, mennyire kocka formány, mert fogom egyszerűen, és így levágom a szélét a késsel, és ide visszateszem. Magának a tésztának az égvilágon semmi baja nem lesz, és szép formás lesz. Ahol úgy érzem, hogy vékonyabb a tészta, oda rakok belőle. Itt egy kicsit vastag, elosztom. Itt nagyon vékony lett. Jól van. Ha te ügyes vagy, nyugodtan csináld kockára egyből. Én már nem szoktam ezzel foglalkozni. Na. Nagyjából fél centiméter vastagságúra. Először mákot töltelékkel töltöm. Na most egy ilyen rúdhoz én 200 g mákot használok. Nem biztos, hogy mind bele fog menni, lényegtelen. Citromlé van benne, kis citrom leszelt héja, eritritol, hát mazsola nincs benne, méz nincs benne, ez van, szegényes a mák, de így is finom lesz remélhetőleg. Tej helyett a tésztához használt sűrű kókusztejből melegítettem hozzá, és durván egy ilyen 100 ml-t vett föl, de ez is le lesz írva a pontos összetevők a leírásban majd. Tulajdonképpen megette a 200 g-ot, lehet, hogy kicsit sok is lesz, de most már mindegy, ezen a egy kanálon már nem múlhat. Feltekerjük. És megpróbáljuk ügyesen ide tenni. Wow! Jó. Egy rúd kész. Elkészült a második rúd is. Dió töltelék, szintén 200 g dió. Ebben narancslevet raktam, narancshéjat kihagytam, ez nagyon keserű szokott lenni. Ugyanúgy eritritol. Hát ha valakinek van olyan szerencséje, van otthon egy icike-picike sárga barack lekvár ízesítés nélkül, megkockáztatom, hogy belefér a CH-ba, ha csak egy picit raksz bele, de ez már egyéni döntés, úgyhogy én most ezt nem raktam ebbe. Na, ez is kész van. Tekerjük. Nagyon sokat kísérleteztem, és készítettem beiglit a sima utifűmaghéjból, tehát nem a lisztből. Az sem lehetetlen, de sokkal törékenyebb a tészta, tehát nem ajánlom. Mindenképp a porból, vagy a utifűmaghéj lisztből csináljátok. Gyere, diós! Wow! Most egész tojás helyett tojásfehérjével kenem meg, mint a hagyományos beiglit. Hát nem fogom hagyni hűtőszekrényben órákig, aztán újra bekenni, meg minden, hogy megrepedjen a tojáshab. Ebben nem foglalkoztam már hagyományos beigliknél se.
Egyszerűen csak bekenem egyszer, aztán jó lesz. Megszurkálom, mert miért ne? Ez is hozzátartozik a beigli művelethez. Ugyanez nem tiszta liszt, de hát. Na, mikor ez megvan, beteszem a sütőbe. A sütő teljesen hideg, ezt megtanultuk a Fannitól, és teljesen alacsony lágon fogom, tehát lassú tűzön fogom végig sütni, amíg szép barnás nem lesz. Hát kezdjünk neki. Voilà! Elkészült a mű, szokásos szöveg, hagyom kihűlni, és aztán felvágjuk, megnézzük, milyen lett belülről. Na, jól van! Hát kérem, a meglepetés, ahogy mindig szoktam csinálni, ez ugyanaz a keverék, amit az előbb, csak van benne egy kis kakaó, ugyanis fehér tölteléket is találtam ki, hogy minden le lesz írva, hogy pontosan mik az összetevők. Ha jól fog sikerülni, látjátok, ha nem, akkor mély csönd fedi. Ha-ha! Na jól van. Visszatérek. Hát eddig reményteljes. És ezt kérem szépen, kókuszkrém. Le fogom írni az összetevőket, egy kicsit sajnos nem annyira túl sok kókuszreszedéket tettem bele, de nem baj. Tehát gőz fölött 3 tojásfehérjét eritrittel fölvertem, és aztán abba kevertem a kókuszt, ami elég lett volna 150 g is, de én beledobtam 200 g-ot. És ezt ellensúlyozandó, a végén tettem bele egy kis tojás sárgáját, amitől csak sárga színe lett, de nem lett jobb. De nem baj, hát vagy megsül, vagy nem. Próba cseresznye van. Amúgy finom, tehát az ízével nincs baj. Csak mondom, ennek sűrűbbnek kéne, vagy na, krémszerűbbnek kéne lennie, túl sok a kókuszreszelék. Feltekerjük. Másik változat, teljesen egyszerű túró. Tehát túró, eritrit, egy kis citromlé, még csak ilyen tejfőszerűség sincs benne, összekevertem ízlés szerint. Csak a túró szokott szépen vizet engedni, úgyhogy egy kis kókusszal, kókuszliszttel, hát ha segít rajta. Nem vacakolok tovább. Teszek még itt a tetejére is egy kis kókuszlisztet. Biztos, ami biztos. És akkor feltekerjük ezt is. Dolgozni szépen lehet vele, hogy fog ez megsülni, azt majd meglátjuk tojás fehérjével. Megkenjük. Annak idején is rengetegféle beiglit csináltam hagyományos módon. 32 volt az alap beigli rúd, amit csináltam karácsony-szilveszterre. Abba is volt ugyanilyen barna színű túróval, volt benne almás, ugye akkor még ettünk almát. Mondjuk a lókarba beleférne most is. Amúgy a legfinomabb beigli, ha reszelt almát tesztek bele, kis fahéjasan. Az valami brutális finom. Megszurkáljuk ezt is. Ártani nem árt. Tradíció. És sütöm, pont mint az előbb. Közben ez is elkészült már, de vendég volt a házban, tehát elkészült, és ez már rég kihűlt. A túrósat egy kis baleset érte, a túró hiába próbáltam a nedvességet felszivatni, kókuszliszttel nem sikerült, a túrósas kicsit szétfolyt, de majd megoldjuk. A kókuszos viszont nagyon szépen egyben maradt, úgyhogy kihűlt minden, úgyhogy most szépen fel fogom szelni. Milyen lett a mákos? Ó! Hát tökéletes, mint mindig minden. Ez van, ez a mákos beigli. Nézzük a diósat. Juhuj! Ó, szépséges és jóságos. Ez is jól néz ki. Erre most kíváncsi leszek, erre a kókuszosra. Baromi masszív lett, nekem tetszik. A mákos és a diós kicsit kalácsszerűbb, ez egy kicsit keményebb. Ó, hát ő az. Na kérem, kész vannak a beiglik. A túrosat ugye most hagyom egy kicsit keményedni a hűtőbe, azt majd holnap fogom felvágni. De én meg vagyok elégedve, úgyhogy jön a kóstolás. Hát kérem, eltelt a másnap reggel, nézzük mi lett ebből a szétfolyt túros beigliből.
használt-e a formázás. Na hát igen, szóval sajnos itt szétfolyt, laposabb is lett, de finomnak szerintem finom lesz. Úgyhogy nézzük milyen belül. Hát ilyen. Meg fogjuk enni, ez a lényeg. Na és ezzel befejeztem a beigli készítésemet. Jók legyetek! Sok sikert hozzá!